Hogy jó bor van, magam is beteérek. Mert hogy jó bor van, biztosan tudom, ilyesmiben van tapasztalatom. Nagyapám kántor volt, az apám kefekötő, a jó bor szörnyen szerette mind a kettő. Az én torkomon egy kis víz lefolyna, mind a kettő a sírba rögtön megfordulna. Ha meghalok és eljő halálom, egy huszakós hordóba lejjem halálom. Húsz nagy hordó, az borral legyen tele, ha meghalok, angyalok visznek a mennybe. Angyalok visznek a mennyben, amin dukál, Szent Péter a kapuba szarutál, és így a jár. Uram, fogadd a te kebledre, hát életében a vizet a csizmáján se tűrte. De most már elég ebből a szövegből, fogjunk hozzá, töltsünk az üvegből. Ott itt a az este, angyalomra rendben szeretett magam. Most kis részek vagyok tőle, angyalomra nagyon szeretett magam. Halálhoz alig-alig állok, mégis szeretnek a lányom. Angyalomra nagyon szeretem a korosát. Halálhoz alig-alig állok, mégis szeretnek. Yeah.
Vendegei uram, arra adta szavát, kérjem ki részére, kedves menyasszonyám! Esküvőre mindig házasság céljából, erősen van most ő a szavaknak hiából. Így hát, mászonyom, én most ne hozzád szólok, mert tisztségemből adódik, hogy itt most én vagyok a szavú. Adjon a Jóisten előtt egészséget, tele kamarát, örök békességet! A vőlegénynek, amit kérni kíván, úgy látom, hogy akad itt még egy-két csinos leáll. Tisztelt mászonyomtól kéri, személyi őkménységem, hozzá csak ide a menyasszony, a vőlegény számára kérem. Na, vőlegény! Kedves Lászlógy uram, én szépen kérem, vezesse nekem elő azt, akit én öntől képes. Megpróbálom. Na, ilyen kosarat se kaptam még. Aranyosod, drága, de vőlegény uramnak ez sem szíve pálya. Kedves Lászlógy uram, én szépen kérem, vezesse nekem elő azt, akit én öntől képzel. Köszönöm. Jó, ez későbben még. Na, vőlem idős, ennek tudta egy utazulját? Tuti? Ez van, beszél. Itt van koronája, egyet tisztelt házat, kit karomon tartok, szemeim kápráznak. Itt van a pátyó, gyönyörű haján, ekkor szép a leány, ekkor csak igazán. Átadom barátom, azon kívánsággal, éljetek a sírig, boldogan egymással. Vőlegény uram, hát itt a kedvesed, egy hosszú csókitár, majd foglaljanak helyet. Elég már? Jó, jó. is. Sebők Zoltán az én nevem, nagyvőfény az én tisztem. A lacinak a fölkelléke, öröknek a jó kedvére. Az emészekkel, szakásnyékkal, csürögve, forogva, törődve, most már bízhatnak bennünk, hogy ezt a csodás esküvőt örömmel töltessük. Tisztelettel most már jó napot kívánok, nagyvőfényként én is szépen sorban állok. Megkérem a háznak asszonyát, leányát, a kedves kérésemet szépen meghallhatnám. Botomra kendőt egy gyönyörűt tegyen, hogy nékem is vőfény, kinézetem legyen. Nem kérem én ingyen, mert megfizetem a bért, mert ma még visszajövök e szép menyasszonyét. Kedves menyasszonyunkat szépen kérem, hogy a vőfénybotomat díszítse fel nékem. Mint ön megkaptam a kedves ajándékot, kérem a jó Isten, tekintsen rátok, hogy boldog és vizám legyen minden egyes eltöltött oldalon. Köszönöm szépen, megkérném a két pásztagokat, hogy ők is vegyék át a jelményeket.
nem mennék meg. Nem volt hiába a miért változtunk, mert vőlegényünk mellé egy jegymenyasszonyt hoztunk. Itt van a menyasszony, megmutatom tehát, táncoljon hát vele mindenki egy-egy szép nótán. Éljen a menyasszony, éljen a vőlegény, a vendégsereg nevében szintől kívánom én. Én Istentől kívánok mindenkinek nagyon jó táncot, mert most már elkezdjük a menyasszonyi táncot. Az asztalon egy üres tányér, a táncot én kezdem, a többi még ráér. Addig szaladjanak egy-két százasért. Húzd rá, muzsikus, húzd rá! Az új házat már!